kell verni őket, bacillusokat. Bacik nem döglek, mínusz 10 fok nincsen. Bacillus. Azok nem döglik meg. De hát le az agyon verjük őket, nem? Kész. Hát miért? Negro, az erősnek nem bír a baci. Beledöglik, előbb-utóbb nem bír a kiképzés. Hát tényleg így van, Tokinak mondta, hát azt mondja, nem bír. Negrót nem szereti a bacillus. Beledöglik. Megszívja magát. Volt egy olyan gyógyszer, amit kitaláltak a rák ellen. Nem tudom, algopirit, vagy ilyen szartam, tablet, nem tudom, mi van abban mostan, de az a lényeg, hogy a bacillus megszívta magát, és abba döglött bele. És nem tudom, hogy van, ez a mese, már rég volt, hát egy pár ezelőtt volt. A bacil beledöglött valamilyen tabletás gyógyszerbe. Aztán ez meddig volt, mi van, nem tudom mostan, mert rákkal kapcsolatos állítólag. Beledöglött a bacillus. Hát dögöl, nem? Inkább ő, még nem. Úgyhogy ez van most, hogy ez kutya itt táncolnak a négerek. Itt is kéne hozni két, ne kell a hóágyú, vagy kettőt felállítani, mindjárt lenne hóítani. Azt szerintem az, hogy 200 000, nem? Idehozatni két ágyút onnan a világ végére, hát drágám, nem érelni az egész mulatság. De lennek itt emberek, nem? Biztos, az én meg fizessem, mi? Hát fizessen be mindenki, amit akar, nem? De olyan lenne hó, biztos valamennyi volt, és van olyan félméteres hó van. Építek hóembert, a négerek olyan néznek el ki, be vannak öltözve, eszkimók, meg fáznak, azért meg szokott a ilyen idő. De hát mit csinál, milyen ingyen cirkusz? Pálmafán, hó, tele van hóval, bírja hideg, igaz olyan hideg nincsen, bírja a pálmafa. Egy darabig, hát sok mínusz lenne, azért ha beledöglön, az is lehet a pálmafa meghagyják volna. De hát ez komikum egész. Hát kíváncsi leszek, hogy szerintem ez nem lesz nagy kutya nem veszik a telet, és szerintem lehet, hogy lesz hideg, még most még február, meg március majd ki magát, nem? Ha. Hát valami, már mondják, jön a hideg, jön, de hát ez lószar, ez, hát ne legyen hideg, kell a francnak, de hála Istennek, hogy áll. Szóval eddig még aztán lehet, hogy kitombolja magát, meg azért nem tudom mi lesz, nem? Vége. Hiába nézem orvos meteorológiát, ma egy nótát fújnak. Vagy fújják, nem? Tehát jó az így, meg a számban marad a békasegély, az kész, nem? Hát megmarad a nyaralás pénz. Vagy mit tudom milyen pénz. Hát röhelyes dolgok vannak. Hát ott meleg van, és oda ment, Amerika is. Ott is mi van? Itt van Amerika. Azt mondják, itt van. Hát ott meg a bolondház van. Ott is milyen hó van. New Yorkba. Hadd csinálsz, nekünk hagyja a békét, nem? Viszlát, bemegy a meleg még. Hideg.